Köszöntelek újra, kedves barátaim, a YouTube csatornámon, és Erdély történelmének a megismerésével foglalkozunk továbbra is. Ahogy ígértem a múltkori rész végén, ma az 1848-as forradalomról fogunk beszélni, vagyis annak az erdélyi történéseivel. Tehát akkor fogjunk is neki. Még 1848. március 19-én, még mielőtt a pesti forradalom híre megérkezett volna Kolozsvárra, az erdélyi liberális ellenzék vezetői tanácskoztak a magyar országgyűlésnek az udvarhoz intézett javaslatairól. Az erdélyiek támogatták felelős magyar kormány ügyét, de különösen fontosnak tartották a Magyarország és Erdély az ő megfogalmazásukban az úgynevezett két magyar hon egyesülését. Mi is volt március 15-e erdélyi vízhangja? A pesti események március 15-e dicsőséges és békés győzelmének híre 5 nap késéssel érkezett meg Kolozsvárra. Erdély közigazgatási és kulturális fővárosába. A lelkesedés és a tenni akarás Erdélyben is beindította az események felgyorsult menetét. És már 20-án idősebb Bethlen János, liberális politikus tanácskozást hívott össze, amelyen sikerült egymás egyességre jutni a konzervatívokkal. És programot fogadtak el a közös cselekvés céljaira. A programot körlevében elküldik a törvényhatóságoknak, és felkérik az összes vármegyét, hogy kezdeményezzék az erdélyi országgyűlés összehívását, amely majd hozzon törvényt a jogegyenlőség, a közteherviselés, unió és a többi közös kérdésben. Március 21-én a kolozsvári városi tanács is ülésezett, mi alatt a fiatalok kokárdákkal, zászlókkal járkáltak a városban, éltetve a sajtószabadságot, az uniót és minden forradalmi vívmányt. A nemzeti dal és a szózat is lelkesítette a fiatalokat. A városi tanács az alkotmányos és békés átalakulás mellett foglalt állást, és ugyanakkor a városban a polgárőrség és az országban nemzetőrség felállítását szorgalmazva, hogy ez esetben bátrabban nézhetünk szembe a fenyegető veszélyekkel. Így hangzik az idézet. A fegyveres erőre azért számítottak, ha a jobbágyság lázadásra adná magát, mint például Hóriakloska és Krisán korában, vagy ha bármilyen rendbontás történne. A városi tanács határozatait ismertették az összegyűlt tömeggel, amely egyértelműen éjjenzéssel fejezte ki tetszését. A határozatot küldöttség vitte a Teleki József gubernátornak, este pedig a fiatalok fáklyásmenete üdvözölték a kolozsvári ellenzéki politikusokat lakóházaiknál. Az erdélyi városok és vármegyék és a székek követték Kolozsvár példáját, és maguk is megtartották a maguk forradalmát ünneplő népgyűléseit, a fiatalság, a liberális nemesek és értelmiségiek, polgárok cselekvő részvételével. A marosvásárhelyi eseményeken kivették részüket a román ügyvéd gyakornokok is, kik maguk akkor még egyetértettek a forradalmi programmal, sőt még Magyarország és Erdély egyesülésével is, abban a reményben, hogy a 12 pontban foglalt követelések így hamarabb megvalósulnak Erdélyben. És most lássuk, hogy is fogadták a szászok és a románok ezeket az eseményeket itt Erdélyben.
Az erdélyi szászok megoszlottak a történtek megítélését illetően. A szász társadalom bár polgárosultabb volt, mint bármelyik más erdélyi nemzet, de többségében konzervatív szemléletű. Mereven ragaszkodtak a középkori kiváltságaikhoz, amely lehetővé tette, hogy viszonylag kis számuk ellenére jelentős politikai súlyuk legyen, és még számottevő gazdasági erejük. A szászok között voltak megújulást sürgető erők is, főleg Segesváron és Brassóban, akik konzervatív szász önkormányzat, úgynevezett universitás korszerűsítését indítványozták, és az első napokban még az uniót is elfogadták. Rövidesen viszont felülkerekedett a Bécshez hű irányzat, s majd az ellenforradalom legfőbb erdélyi hátországa Szászföld lett. És uniót nem Pesttel, hanem csak Béccsel akartak. Emellett megpróbálták megnyerni sikerrel a románokat, hogy azokat is szembefordítsák a magyar forradalommal. Erről egy kortárs, Szebenben élő magyar hivatalnok így számolt be. A szászok, idézem, az oláhokat igyekeznek minden áron részökre megnyerni. S mint bánják ők, ha az egész haza lángba borul is, csak ők a régi mellett maradhassanak. Idézet vége. Még az Erdélyi Országgyűlés összehívása előtt a szebeni szász vezetés kikényszerítette a szász városok és székek képviselőiből álló népgyűléstől, hogy kimondják. Idézem. A szász nemzet a Magyarországgali Egyesülést a jelen körülmények között üdvösnek és szükségesnek nem tartja. Idézet befejezve. És ehhez tartották magukat a továbbiakban. Az erdélyi románok első reagálásaikban üdvözlik a márciusi eseményeket, így Timotej Csipariu, a Balázsfalvi görögkatolikus liceum tanára, idézem, Magyarország egy csapásra megsemmisítette, földig rombolta az összes kiváltságokat. Idézet befejezve. Természetesnek vette, hogy a jogok kiterjesztésével a románok is elnyerik szabadságokat és polgári jogaikat, ezért nem ellenezte az uniót. A brassói román lap, az úgynevezett Gazetta Transilvaniei, ami magyarul azt teszi, hogy az erdélyi hírlap, szerkesztője is hasonló szellemben ír, de ő már nyíltan kimondja, hogy a románok az egyesülés jóváhagyását követeléseik elfogadásától teszik függévé. Meg is született Kolozsváron az első román nemzeti program, amely vallási nemzeti egyenlőséget kért, és arányos képviseletet a különböző tisztségeken a románok számára. Mint például nyelvhasználati jogot, továbbá közteherviselést, meg jobbágyfelszabadítást állami kárpótlással. Továbbá iskolaügyben kedvezményeket a román iskolák számára. És sok több ilyen kérés még volt. A programot kérvény formájában az erdélyi gubernátornak s más hivatalosságoknak is eljuttatták. Ez a követelés lényegében nem állott messze a magyar forradalom általános programjától, némi sajátos román nemzeti célkitűzésekkel kiegészítve. Ennél sokkal radikálisabb álláspontot képviselt Simeon Bernucciu március 25-i beszédében. Nem akar hallani mindaddig az unióról, míg a románokat vissza nem helyezik régebbi jogaikba, és nem lesznek egyenlők a szászokkal, a magyarokkal és a székelyekkel.
számára az úgynevezett nemzet nélküli, itt a román rendi nemzet elismeréséről van szó, tehát a nemzet nélküli a köztársaság is csak álcázott zsarnokság, mondta. Másképpen fordítva nem fogadták el a magyar liberalizmus és forradalom részéről jövő jogegyenlőséget vagy szabadságjogokat, míg a románok nem kapnak rendi kiváltságokat. A románok közül az, aki együttműködik a magyar forradalommal, mielőtt megadnák a románoknak a jogokat, amelyeket követelnek, úgymond legyen örökre átkozott. A magyar és az erdélyi liberálosok is hiába érveltek a rendi kiváltságok eltörlése mellett, a román vezető réteg és a benne vakon bízó tömegek előbb akartak rendiséget, mint polgárasulást. Bernucciunak ezen gondolatait kézírásos formában terjesztették a román ifjak egész Erdélyben. Ennek köszönhetően a román jobbátság elutasította a hatóságok részéről jövő minden rendelet végrehajtását, és inkább hagyta magát megtéveszteni a császári haderő erdélyi vezetésének kétértelmű intézkedései által, amely inkább engedetlenségre buzdított a vármegyei hatóságokkal szemben, mint engedelmességre és a forradalom támogatására tették volna. Ezt követték az 1848-as április 31-i és május 15-17-i román népgyűlések Balázsfalván, amelyek közül a másodikon elfogadták a román nemzet programját, és gyűlések vezérszónoka ugyancsak Simeon Bernucciu volt. Ő még radikálisabban fogalmazott, mint hetekkel ezelőtt az erdélyi románok. Azt mondta, ne járuljanak a magyar szabadságharc asztalához, mert azon minden falat mérgezett. Követeli, hogy az egyesülés és a magyarokkal való együttműködés helyett ki kell kiáltani a román nemzet szabadságát és függetlenségét, mert Erdély a román nemzet tulajdona, akitől a későbbi hódítók, itt értsd a magyarokat, tehát a későbbi hódítók foglalták el csupán. Vagyis a románok itt egy ős nemzet, és a magyarok elfoglalták tőlük a földeiket. Ez volt a fő sodor. Ez volt a fő üzenet. A második népgyűlésen résztvevő több ezer román jobbágyra hihetetlen hatással volt a Szolnok, és a csekélyszámú mérsékelt egyesülést is elfogadó románok nem kaptak támogatást. A résztvevők felesküdtek a császárra is. Az elfogadott 16 pontos nemzeti programban gyakorlatilag megismételte a korábbi követeléseket, majd választott egy román nemzeti bizottságot, Nagyszebenben székhellyel. A bánsági románok ezzel szemben elfogadták az uniót, vallási és közigazgatási autonómiát és a román nyelvhasználatot kértek a magyar kormánytól, akár csak a magyarországi, bihari románok is. Tehát összefoglalva a mai részt az erdélyi történésekről, az erdélyi történelméből, vagyis az 1848-as forradalommal kapcsolatban, azt mondhassuk, hogy Erdélybe is megérkezett a pesti forradalom visszhangja, amely a liberális nemességet, polgárságot és a székelyeket lelkesítette és cselekvésre késztette. A szabadságeszmék a románok egy részét is megnyerték, de utóbb eluralkodott rajtuk a nemzeti radikalizmus. A szászok óvatosságánál csak a konzervatizmusuk volt erőteljesebb, ami hatására rövid tétovázás után az unió és a magyar kormány ellen fordultak, s bécsi támaszai lettek a kibontakozó ellentétek során.
Most egy részletet szeretnék ismertetni a Balázsfalvi Román Nemzeti Programból, amit 1848. május 15-én olvastak fel. A 16. pont így szól. A román nemzet kéri az együtt lakó nemzeteket, hogy mindaddig ne tárgyaljanak a Magyarországgal való unió kérdéséről, míg a román nemzet nem válik alkotmányos és szervezett. A törvényhozás házában tanácskozó és határozati szavazati joggal felruházott nemzetté. Ha ezzel szemben az országgyűlés mégis tárgyalna erről az unióról, akkor a román nemzet óvást emel. Az idézet vége. Tehát kedves hallgatóim, kedves barátaim, ez lett volna az erdélyi történések 1848-ban a forradalomról. A következő részben az erdélyi forradalomról folytatjuk, az erdélyi forradalom és a forradalom Erdélyben a szabadságharc idején. Ennek a második részével. Köszönöm a figyelmeteket, várlak az újabb videóval, vagyis az erdélyi forradalom, 1848-as forradalom második részével. Egyértelmű, hogy ez a forradalom Magyarországról jött, csak úgy beszélünk itt róla, mint ennek a magyarországi forradalomnak a szerves része. Üdvözlök mindenkit, sziasztok!